Sziasztok, ez itt a felvezető legújabb adása, természetesen most is itt van velem Banai Gergő. Sziasztok! A mai adás témája pedig a hétvégi Villarreal Barcelona mérkőzés lesz, ezt fogjuk felvezetni. Ugye a Villarreal is és a Barcelona is megkezdte már a szezont, a Villarrealnak két meccsen egy győzelem és egy veresége van, még a Barcelonának két meccsen egy győzelem, egy döntetlen. Nyilván mind a kettő csapatnak nagyon kellenének a pontok, talán az egyértelmű, hogy a Barcelona tűnhet a találkozó favoritjának, de azért a Villarrealnak is lehetnek itt esélyei. Előzetesen mit vársz így a találkozótól így összességébe, Gergő, aztán utána majd elemzük a két csapatot. Ami nagyon fontos megnézni a két csapatnak a két mérkőzése, hogy mindkét klub nagyon sokat birtokolta a labdát, tehát dominálni akarnak majd a mérkőzésen, és egy izgalmas összecsapás lesz majd megnézni, hogy most a Barcelona fogja birtokolni többet a labdát, vagy a Villarreal. Melyikük fog dominálni a labdába, és ki fog esetleg beállni, többet védekezni, és feladni esetleg a saját játékából. Nyilván hát valamelyest azért itt a Villarrealra lehet tippelni, azért a Barcelona ellen csak jobban visszahúzódnak az ellenfelek, de ez valóban érdekes kérdés lehet. De akkor először nézzük meg a Barcelonát jobban, milyen változásokon mentek át a tavalyi szezon óta, hiszen ugye azért több alapember is távozott a csapatból, gondolok itt mondjuk Busquetsre vagy Ousmane Dembélére, de ugye Jordi Alba is elment, azért itt Xavinak valamelyest új csapatot kell szerveznie, ugyanakkor nincsen annyira nagyon könnyű helyzetben, nyilván mondjuk Gündogan személyében azért egészen klasszis játékos is érkezett a csapathoz, de azért még továbbra sem annyira nagy a Barcelonának a büdzséje, úgyhogy például védekező középpályára ugye csak Romeót tudták megszerezni. Egyáltalán az is érdekes kérdés lesz, hogy itt az idei szezonban mennyire tudnak majd a bajnoki címért csatázni, ez akár már ennyire a bajnokság elején is eldőlhet, például ezen a mérkőzésen is. Igen, nagyon jó kérdés, amit amúgy itt most felteszel, hiszen a Barcelona azért egy ideje már ilyen kicsit átalakuló formában van, és már kopnak ki azok a játékosok, akik régóta ezt a Barcelona DNS-t igazából megtestesítik. Ilyen volt Jordi Alba, és ilyen volt Busquets is. Jordi Albának nagyjából ez a lecserélése azért már egy hosszabb folyamat, hiszen már az előző szezonban inkább Balde játszott helyette, viszont Busquets pótlása most tényleg egy kifejezetten fontos feladat, ami azért is kiemelendő, mert ezek a játékosok, főleg Busquets, de akár mint Jordi Alba is, már régóta játszanak a Barcelonál, ennek köszönhetően tudják, hogy ez a játék pontosan hogy épül fel. Ha jön egy új játékos, akkor neki ezt mind meg kell tanulnia, és bele kell illeszkednie. Ráadásul Busquets egy húzó embere volt ennek a csapatnak, aki irányítani tudta a Barszát. Szóval ezért is nagy probléma az ő hiánya, de nem véletlenül igazolták le például Gündoğant is, vagy Romeót is, akik már valamilyen szinten ismerik ezt a rendszert, hiszen Romeo a Barszában nevelkedett, Gündoğan játszott Guardiola alatt iszonyú hosszú időt, így nagyjából ezt a pozíciós játékot, és nagyjából azokat az elgondolásokat, amit Xavi is meg akar valósítani, már ismerik, és ebben majd remélhetőség szerint a Barca is ezt tűzte ki célul, hogy tökéletesen bele fognak illeszkedni ebbe a keretbe, ebbe a rendszerbe. Szóval, ha minden jól megy, akkor a Barcelonának ezek az igazolásai be fognak válni. Még egy kicsit itt a támadók helyzetéről beszéljünk már, ugye azért Dembélé távozás eléggé érzékenyen érintette a csapatot, és most azért az utóbbi időben bármennyire is klasszis Lewandowski, mert azért ezt szerintem még mindig mondhatjuk róla, egy kicsit azért visszábbestek a számai, nemrég betöltötte a 35. életévét, könnyen elképzelhető, hogy azért szépen lassan elkezdenek majd visszábesni a gólmutatói is. Mit gondolsz, hogy a Barcelonának így hogyan lehet tovább, mert azért ez a támadó részleg annyira nagyon jól így már nem néz ki. Nyilván majd kaphat egyre több lehetőséget Lamine Yamal, akiben azért sok potenciált látnak, de hát ő mégiscsak egy nagyon fiatal, 16 éves kisgyerek, szóval azért ráépíteni ezt a szezon szerintem még nem lehet. Rafinha meg szerintem azért nem az a szint, aki úgy huzamosabb ideig tudná a hátán cipelni mondjuk a Barcelonát. Ja. Ez a Lewandowski kérdés is nagyon fontos, hiszen ő egy olyan játékos, akit igazából, ha azt akarjuk, hogy sok gólt rúgjon, akkor ezért ki kell szolgálni helyzetekkel. Ezt láthattuk a Bayernben is, azért volt ilyen hihetetlenül eredményes, mivel a társak folyton meg tudták őt találni. Nyilván az ő mozgása is kell ehhez, amiben ő világklassz is, de meg is kell a társaknak is találni, kell egy olyan környezet számára. És ez a Dembelének a
távozása a Barszától egy igen fájó pontnak kell lennie, hiszen most már egy olyan klasszis játékosa volt a Barszának, aki folyton meg tudta találni esetleg Lewandowskit beadásokkal, illetve az egyik fő eleme volt a Barcelona támadó játékának, főleg ebben a vonalszélső pozíciójában, hiszen gyakran ő jelentette azt ilyen az áttörést. És ezért egy nagyon fájó pont, hogy őt kivették a játékból, és az látszik is, tehát azóta azért nem minden esetben a átütőbb a Barca játéka, és nem is mindig tudnak esetleg egy ilyen nagyon mély védekezés, mint amit akár a Cádiz, meg a, szóval a Hetafe, meg a Cádiz is választott magának az elmúlt két mérkőzésen, nem mindig tudják felbontani. Ehhez például Dembélé amúgy tök jó lenne, ha még a csapatban lenne, ahogy említetted, Jamal meg még túl fiatal, hogy egy ilyen nagy feladatot be tudjon tölteni. Igen, ez aztán a másik érdekes kérdés, ugye, hogy az első mérkőzésen nem is sikerült gólt szerezni a Barcelonának, második meccse meg ugye a 82. perc körül törte fel Pedri a védekezést, de azért kapuralövések bőven voltak, de a gól az eléggé hiányzott a játékból. Mire számíthatunk a Villarreal ellen, mit fog játszani a Barcelona? Beszéljünk egy kicsit a taktikáról. Több dolgot is meg kell néznünk a Barca esetében. Ha megnézzük esetleg mondjuk a kihozatalaikat, hogyan hozza ki a labdát, hiszen a Villarreal valószínűleg le fogja őket pressingelni, hogy labdát tudjon a Villarreal is szerezni és tudjon játszani. Ha Barszának ki kell hozni a labdát, akkor van egy nagyon fontos játékosuk, őt Ter Stegennek hívják, ő a kapus. Nyilván az ő szerepe annyira fontos, hogy vele, amikor mondjuk megtámadják a két belső védőt, egy 3-2-es szituációt létre tudnak hozni. És ennek a segítségével, ha Ter Stegen esetleg mondjuk egy nyomás alatt lévő középpályásra fel tudja játszani a labdát, akit úgy tud alkalmazni, mint egy falat, aki mint egy falról visszapattan a labda, ha jól passzolja rá a labdát a belső védőhöz, akkor az eddig nyomás alatt lévő belső védő üresen megkaphatja a labdát. Ezáltal például a két belső védőre jutó nyomást tudják csökkenteni. Mert Ter Stegen amúgy nagyon magabiztos is labdával, tehát nem ijed meg attól, hogyha nyomás alatt kell passzolnia, vagy olyan játékosnak kell passzolnia, aki esetleg nyomás alatt van, hiszen valószínűleg mindig a jó lábára fogja adni a labdát jó ütembe, és a többi, és a többi. Ráadásul Ter Stegen képes lesz arra is, hogy mondjuk az üres szélsővédőket, vagy az üres szélsőket is akár egy hosszabb ívert labdával megtalálja, amivel mondjuk az esetleges üres ember segítségével ki lehet jönni szintén a letámadás alól. Támadásban, illetve mit nézzünk meg még a Barcelonánál? Igen, támadásban is igen, ott van a nagyon fontos elem, amire próbáltam egy kicsit utalni itt a Dembélé vonalszélső szerepével. Igaz, ő már nincs a csapatnál, de nagyon jellemző az, hogy például láthattuk a Cadiz ellen is, hogy megpróbálják összeszűkíteni egy túltöltéssel az egyik oldalra az ellenfelet, de mivel van egy vonalszélsőjük, például Yamal, aki mondjuk abban a pillanatban, amikor mondjuk a bal oldalon van szinte mindenki a Barszából és az ellenfélből is, ő a jobb oldalon mondjuk a vonal mellett helyezkedik. Ez azért kifejezetten fontos, mert amikor ezt mondjuk meglátja De Jong ezt a szituációt, hogy át lehetne passzolni Jábának a másik oldalra a labdát, akkor ezt egy diagonális passzal megjátsza, aminek köszönhetően Jámálnak szinte a teljes félpálya ott van előtte, amire be tud törni, helyzeteket tud kialakítani, hiszen előtte a Barcelona az összes többi játékosát az ellenfélnek átvitte a másik oldalra. Így Jámálnak, illetve egy olyan társnak, aki segít neki mondjuk utána a forgatás után a támadások kialakításába, nagy helye lesz belépni és helyzetet kialakítani, akár hihetetlenül gyorsan, és ebből egy veszélyes támadást létrehozni, amiből akár gólt tud szerezni a Barca. És akkor talán át is térhetünk a Villarrealra, hogy őtőlük mire számíthatunk, és azért itt is érdekes lehet megnézni a keretösszetételt, voltak fontos változások, ugye Kikeszett ilyen csapatában, távozott többek között mondjuk Samuel Chukwueze, aki szerintem azért eléggé fog hiányozni a csapatnak, és több érdekes igazolás is van itt, főleg a támadó szekcióba. Ben Brereton Diaz, ugye, aki eléggé jól játszott a Championshipben, aztán majd meglátjuk, hogy ez a szint milyen neki, és itt meg tudja ütni a szintet, illetve Sörlot leigazolása is azért érdekes, ő azért ilyen tipikus bója-center lehet szerintem itt a Villarrealban. Igen, ezek pont jók, amiket mondtál. A VRL-nál is azt láthatjuk, mint most már szinte a legtöbb csapatnál, hogy ők is ebbe a box középpályába, VM rendszerbe gondolkodnak. Az ő különlegességük az, hogy ennek a box középpályának az összetétele egy meccsen belül szituációktól függően tud változni.
Gondolok itt arra, hogy általában ott van Moreno, aki mondjuk a vonal mellett helyezkedik, ő adja a szélességét a csapatnak, de vannak olyan szituációk, amikor ő is belép a boxba, és mondjuk ő alkotja a boxnak az egyik tagját. A lényeg itt összességében az, hogy bármilyen játékos be tudja tölteni a box középpályában ezt a négy játékosnak a posztját. Morénótól is láthattuk azt, hogy akár nem csak a pályás szélén képes játszani, hanem akár bejön ebbe a box középpályába is, ami egy elég nagy variációs lehetőséget nyújt a Villarrealnak. És említetted Szörlót is, az ő szerepét is. Ő szerintem például Morénóval, vagy a másik oldalon Bainával, ő játszik szélsőt, tök jól kiegészítik egymást. Gondolok itt arra, hogy amikor kihozza a labdát a Villarreal, akkor mondjuk a három középpályásuk, hiszen akkor 4-3-3-ban építkeznek, nagyon mélyen visszalép labdáért, de ha őket nyomás alá helyezik, akkor mögöttük nyílik egy terület. Adnám magát a lehetőség, hogy akkor Szörló lépjen ide-vissza, rúgjanak fel egy labdát, tartsa meg a játékszert. De Szörló nem ezt csinálja. Ő minél magasabban helyezkedik, és területet nyit arra, hogy ilyenkor Moreno vagy Baena, akik szélsők, ők lépjenek be középre, és őket lehessen megtalálni egy labdával. Szörlónak általában mindig az a szerepe, hogy a vonalak között a távolságot növelje, és területet biztosítson általában a belépő vagy Morinónak, vagy Baenának, vagy ha egy nyolcas esetleg magasabban helyezkedik, legyen területük arra, hogy megkaphassanak egy labdát, és ebből mondjuk a VRL átjátszani egy letámadást, vagy a sorok között minél nagyobb területen előre tudja játszani a labdát. Igen, és ahogy említetted itt az adás elején, hogy azért a Villarreal is valami hasonlóval próbálkozik azért, mint a Barcelona, szeretik birtokolni a labdát, szeretnek ők kezdeményezni, ugye Kikesetjen volt is korábban egyébként ugye a Barcelonának a trénere, de azért ezt valahogy a Barcelonánál még mindig kisebb hatékonysággal csinálják, ugye ennek például az első Betis meccs volt a jó példája, ahol ugye hiába voltak talán ők a kezdeményezőbbek, így is ugye vereséget szenvedtek, és összességében meg nem lehet azt mondani amúgy, hogy jobban játszott volna mondjuk ott a Villarreal. Igen, ez kétségtelen le, és választak például arra, hogy letámadták az ellenfelet, ugyanúgy, ami most amúgy válható a Barszánál is, és nagyon magas például a védelmi vonal mindig a Villarrealnak, amikor letámadnak, mert egyértelműen labdát akarnak mindig szerezni. És ebből meg is szívták, hogyha fogalmaztok így, hiszen abban a pillanatban, amikor nagy terület nyert mögöttük, meg is támadta őket a Betis, egy beinduló játékos segítségével el tudtak jönni a szélen a félpályánál is magasabb védelmi vonal mögött, és egy ilyen fél kontrából gólt szerzett a Betis, azt hiszem ez volt a mérkőzés első gólja, innen kellett utána a Villarrealnak megzárkóznia, és végül ez utólag sokba került, akkor is, hogyha a mérkőzés végén tudta csak a Betis eldönteni a találkozót. Igen, aztán meglátjuk nyilván majd, hogyha a Barcelona ellen is ugyanezzel a felfogással lépnek pályára, akkor az hogy fog működni. Én összességében azért arra számítok, hogyha a Villarreal nagyon jönne fel labdát szerezni, illetve szeretnének ők is kezdeményezni, több támadást vezetni, akkor azért ott meg fognak nyílni a területek, és azért tudhatjuk, hogy a védelembe is azért már vannak idős játékosok is, tehát oda azért jobban be lehet játszani a labdát, úgyhogy összességében én arra számítok, hogy ezeket azért a Barcelona majd ki fogja tudni használni, amilyen területek így ezáltal megnyílhatnak. Igen, ez valószínűleg így lesz, meg is vannak rá a játékosai a Barszának, akik be fognak tudni lépni ezekbe a területekbe. Na és akkor elérkeztünk a tippeléshez. Kezdjem most én, Gergő? Kezd, hát én eddig nem voltam túl szerencsés, szóval kezdte. Én azt mondom, hogy most a Barcelona eddig ugye emlőtt túl sok gólt, most sem mondom, hogy olyan nagyon nagy gólzáport fognak tartani, de én azt mondom, hogy 1-3. Hú, 1-3. Jó, a Villarreal játszik otthon, ugye? Hú, Igen. akkor én is azt mondom, hogy a Barcelona fog nyerni, viszont egy valamivel szorosabb mérkőzés lesz, akkor én inkább egy 1-2-t mondok. Én is inkább a Barca győzelmére számítok, most nem vagyok olyan bátor, mint legutóbb, az nem jött be. Szóval, szóval én is azt mondom, hogy Barcelona fog nyerni, de egy szorosabb meccsre számíthatunk. Egyelőre ugye egy-egy az állás közöttünk, mert a Fradit eltaláltuk, csak hát az állás nem. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk, és végighallgattátok a mai felvezetőnket. További szép napot nektek, és nézzetek bennünket legközelebb is. Sziasztok! Sziasztok!